Szevasztok! Mai napon ezekkel a gépekkel fogunk dolgozni. Sorban megyek, gyors bemutatom. Oleomak 956, Oleomak GS 720, Husqvarna 288 XP, Husqvarna 3120 XP, Stihl MS 660 és Stihl 084 AV. Attila, gyere ide egy kicsit, légy szíves! Attila! Szavasz Attila! És úgy néz ki, hogy ezt a fát fogjuk majd innen kibombázni a helyéről.
Egészségedre, Attila. Mi történt? Mi? Kidöntötte a viharafát? Ja, kifújta a szél. Kifújta Olyan a szél. vékony volt, hogy elfújta. Azt mondd meg nekem, hogy a kegyelemdöfés mivel adtad meg neki? 956-os. Mi az? Oleoma. Oleoma. Egy olyan kis fűrészsel képes volt kivágni ezt a nagy fát. Minek a segítségével? Nem volt MS 170-esem, aztán mondom, Aztán azért gyorsan. Ennyi, nem? Persze. Jó van. Hány méter volt ez a fa körülbelül? 4 centim. 4 centit. És azt lehet tudni, milyen fa volt? Gesztenye. De ugye azt lehet látni Kicsi egyértelműen. gesztenye. Igen, az a zene lesz majd alatt a film alatt, jó? Jó. Figyelj, azt lehet látni, hogy ez a fa már nem élt, ugye? Ez már nem. Tehát még mielőtt valaki azt mondja a videóban, hogy miért... Ami rajtam az a borosján, szerintem. Igen, az zöld csak a borosján. Amúgy... Tehát még mielőtt valaki a filmben megtalálna minket avval, hogy ilyen... jó lenne butornak. Ja, meg ilyen régi fát miért vágunk ki, meg hogy ültessünk helyette újat. Jó van, ültetünk, de majd 300 év múlva megint kivágunk. Ültettünk már, látod? Így van. Megnőttek. Ennyi. Itt van. Okés. Attila, mit üzensz a kedves nézőknek? Nézzétek a fűrészmániát. Meddig? Mindig. Mindig. Ha tetszik, ha nem, ugye? Igen. Jó, most figyelj. Akkor is megnézik, ha nem tetszik. Igen. Hát ez szokásos, tudod. Persze. A botrányfilmek már csak ilyenek. Ati, figyelj, most azt fogjuk csinálni, hogy amíg semmi érdekes nem történik, addig csak fűrészelünk, majd beállítjuk oda. Miért fog valami érdekes Hát ki történni? tudja, hát. Ja. Mit tudom, kiszalad belőle egy mókus, egy vérengző mókus, ki védi az Azt otthonát. megöl minket, elharapja a nyakunkat. Igen. Ugye. Na szóval az van, hogy most beállítjuk majd a kamerát, azt elkezdjük darabolgatni. Milyen vastag volt a tőátmérő a legvégén? A 106-os vezető eltűnt a végébe, igaz? Azért kellett a 956-os. Ugye följebb vágtuk. Igen, tehát nem tőből vágtuk ki, mert azt még levágjuk ezt a És tuskót. az kerti asztal lesz most, és azért hagytuk Az a lesz belőle. magasabb. Igen. Azon fogunk kártyázni. Igen. Mikor? Nyáron? Igen. Milyen kártyát? Majd nem Autós tudok kártya. Nem kártyázni, bazdmeg. Mi van, milyen kártya van, mondjam, póker. Pókember. Na jó, Attila. Egészségedre. Egészségedre. Babavizet iszok. Babavizet. Csak nehogy elkezdjél ríni. Nem szeretem gyereksirát. Jó, vagy adunk cumit. Jó van. Nálam is van. Gondolod? Mit mész, Attila? Mi az? Majdnem mondtam, hogy mit mérek. Na mit mész? A fát. Faszméregetés folyik itt a? Nem, azt mérem, meddig vegyük be. Ki vegye be? Ki fasz méreget. 1,20. 1,20 mi? Itt. Olyan vastag. De ezt meghagyjuk izének, ebédlőasztalnak akkor, igaz? Ja, ez az. Na jó.
Teríts meg, aztán megyünk enni, jó? Oké. Hozta abroszt. Abrakot. Mit csinálsz, Attila? Veszek egy kerti butót inkább. De most miért nem tetszik a póker asztal? Na, mit csinálsz most? Megérezem a fűrészt. Mi történt vele? A földet nem viszi. Nem viszi a földet? Nem. De mi, orra estél vele a földbe, vagy? Persze, belefúródott a földbe a fa, nem? De olyan kicsi volt. Egy kis fa. Na lássuk, nézzük, hogyan élezem. Nem mutatom meg. Mert versenyélezés? Ez titok. Titok. Igen. Titok. Szóval majd megmondják, MS 660-as élezés. hallod, megint megmondják, hogy milyen nagy kép vagy, még azt sem vagy hajlandó megmutatni. Hát akkor az. És igazuk van? Így van. Na, lássunk valamit. Egy tolás, mutassák. Oké. Köszönjük. Most mi lesz, Ati? Beverem újra. Mégis mi lenne? Én megmondom neked, mi a baj. Mi billentette ki? Na. Az, hogy ugye a rönktámasz most nagyon magasan tartja ezért a vezetőt, igaz? Tehát tőbe kellene itt befogni, tehát tudod előrébb, Azért nem? raktam ide. De még akkor se jó, basszus. De jó, most lesz hogy jó. lesz. Most a tuti. Azért ütöttem ide. Már láttam ilyet. Fényképen. YouTube-on, nem? Ja, ott. Többek között. Mi ez az új vezető, Zsezse? Vagy Zsezse? Attila. Mi ez? Mi ez? Sugihara? Vagy a picsába? Na? Hát miért nem stílvezető van? Mindenhol stílfelirat van, csak itt van egyedül Sugihara. Most kötözködsz. Ez Sugihara. Miért nem lehet rárakni a stílre? Hát, úgy láttam, hogy hogy úgy kell rá faragcsálni. Én nem szeretek. Ja. Na jó van. Éppen. Éppen. Gyere át erre a felére! Gyere át erre a felére szerintem! Nem éri át! Ati, nem éri át a nagy rögtámaszod miatt! Elvágtam szerintem. Szerintem elvitte. Nem éri át, itt még nagyon sok fogja, látod? Igen? Persze. Azért, mert rátetted azt a nagy 600-szári rögtámaszt. Mi a 600? Hát ilyen bucsus vagy milyen ez, nem? Szeretnék. Egyszer csak lekonyult a vége, nem? Egyszer csak lekonyult a vége. Az el van vágva. Várjál. 2 métert jelölünk, aztán mehet tovább. Az Attila. Milyen a GS 720-as szerinted? Nagyon nyomaték. Csak? Nem fölöd annyira, de nyomatékos erős. Nagyon. De az előbb mondtam, hogy a láncról. A láncról egy szar. Ez olyan lapja halad a távolja. Hát lehet, hogy az a cél, az ilyen nyugdíjas fűrész, nem? Persze, ilyen nyugdíjas. Na vágj egyet! Jobban értartom az a lánc, Az igaz. Na nézzük, vágj egyet, hogyan megy ez a gép.
Kezedbe Attila. Olalom a 956. És milyen vezető van rajta? És miért? Egy sugi hara. Miért van rajta? Na miért? Ha már ráraktad. Ennyi. Kis nyúlér. Na mehet? Be tudod indítani? Reméljük. Gyere, mutassuk meg, milyen kapcsolója van neki. Betonkeverő kapcsoló. Igen. Meg egy primer pumpa. Egy cuszli. Szerintem lehet, hogy csak szivaton egyet rántasz rajta, aztán. Szivaton? Ja. De kompresszor is van rajta. Meg az is van rajta. Hát minden van rajta. Ennyi szerintem. Milyen kis, finom kis hangja van, nem? Kicsit melegíts be, aztán... Hallod, Attila? És azt el tudod mondani, hogy melyik őserdőben vagyunk most? Amazonas vidéken. Ez miből mutatkozik olyan meg? A sok moszkítótól, meg az izzadástól, igaz? Ja. Meg még néha csöpög az eső. De ott nincs gyöngyvirág. Itt meg esik az eső már. Csöpög. Akkor figyelj, úgy kell fűrészteni, hogy gyorsabb legyen, mint az esőcsepp. Majd 2 métert meg kell. Hol a mérőszalag? Erdészeti centi nincsen. Jó lesz nekünk a darabolós is, mi? Na megnézzük, ez a kis fűrész mit tud. Szerintem hosszú. Nézd, hol a mérőszalag?
Kuglit vágjál a végéből! Na mi van a kezedben? Olvassátok el! Egy kis olasz kredens! Itt kell. Itt? Igen. Hallod, megy majdnem úgy, mint egy szív, nem? Simán megyünk. Mint melyik? Mint egy 460-as. MS 460. Salóka, ugye? Igen. Salóka. Nyomatékgyár ez. A hangján is hallani. Na jó. Elég elég. Mit csinálsz? Bevered neki? Beverem neki. Ügyes vagy. Jó bevertem? Gyere hónap. Majd párszerre megmozgatjuk, meglátjuk. Nem akarom a földet elvágni. Nem? Nem. Gyere, jelöljünk egy 2 méter. Egy úriember fát vág. Valaki ott fát vág. Megjöttek már a helyére, nem? Ja, lehet. Usvarnája van, látod? Jó, olyan van az ott, nem? Úgyse megy föl. Arrébb akkor a vezetőnek a helyéről. Majdnem úgy megy, mint egy stíl. Ugye? Ez a 288 nem úgy megy, mint a 281, vagy igen? Szerinted? Hasonló. Megnézzük, mit csináltunk, nem? Nézzük meg.
Konyerázzam? Hogy gondolod? Ugye milyen jó lenne egy fordító? Ha? Hát nem lenne rossz. Majd veszünk egyet. Oké. Hallgassd a hangod, hogy dől a fa. Aztán ez elvált, ugye? Ez már kidőlt. Ez a háromágú fa. Szép kis háromágú fa. Ez még nincs átvágva. Nincs átvágva még. Egy normális Ez nagy lófa! Azért az irgalmatlanul megy. Majdnem megy úgy, mint a 288-as. 288 XP-ben. Ez aztán meg. Keresztbe Ezt a hosszába. gépet. Keresztbe hosszába. Ez irgatlan. Arra Megy ez a gép. Vagy jön. Brutális. Akkor el szeretnénk mondani annyit, hogy kivágtuk ezt a fát. Most még földaraboljuk szállítható méretre. Igazati. Igen. Aztán Aztán ne kell hasogatni. ne kell hasogatni. Az már egy külön epizódban meg fogjátok nézni, hogy Igen, Balázs hasogat. Balázs hasogat Fiskert fejszével, de a kicsivel. És megnézzük, hogy egy hónap alatt vége lesz. Na, akkor köszönjük el szépen. Szevasztok. Szavaztok.